Egy különleges pályázat díjnyertes munkáit. Óvodások és kisiskolások Újpestről készített fotóit díjazták és állították ki a Városnapok zárásaként az ÁP rendezvénytér harmadik emeletén. Az ötlet a JMKOV-é. Az Újpest projekt keretein belül meghirdettünk egy fotópályázatot az óvodás gyerekeknek, és mivel annyira aktívak voltak, és tetszett nekik ez a lehetőség, az önkormányzattal azt találtuk ki, hogy a kerületbe járó összes óvodásnak és kisiskolásnak meghirdetjük a pályázatot. Az eredmény pedig mintegy 500 pályamunka, és voltak persze top témák. Nagyon sok gyermek szereti a víztornyot, és arról küldtek be sok fotót, a főtéren található templomról, de voltak, akik kicsit elvontabb témát választottak, és egy játszótéri játékot, vagy egy dunaparti kis követ fotóztak le. A kategóriánként díjazott pályaművek alkotói a megnyitón fotózással kapcsolatos ajándékokat kaptak. Az egyik fődíjas, az első osztályos Ágoston például rögtön egy fényképezőgépet. Mert olyan szép képet csináltunk. Mi szerepel ezen a szép képen? Mesélj nekem erről a képről. Van egy olyan képünk, hogy levendulás, buborékos, meg amit itt láttál, az a miénk, az a metrodomos buborékos. Tudod? Azt tetszik neked a legjobban? Nem, nekem az a levendulás. Ahol le rengeteg a buborék. Ágoston buborékjai és a fotópályázat többi nyertes alkotása szeptember 12-éig tekinthető meg az ÁP rendezvénytér harmadik emeletén. Búcsúzásként pedig kérünk még egy mosolyt.